6, Roster, és bedobja. 2,8 maradt. Dobni kell Pankár. Bent van! Jó kosár! Fantasztikus! Az utolsó pillanatban Pankár kosarával 83-82-re megnyeri a nagyon fontos találkozót a Falkó. Fantasztikus! Azt hiszem, megérdemelte a Falkó, hogy megnyerjék ezt a mérkőzést, hiszen egész végig szinte a mérkőzés folyamán a szombathelyi csapat vezetett, és a sors igazságtalansága lett volna, ha ez a mai találkozó nem így végződik, mint ez végül is végződött, és ezzel Benca Tamás vezényletével a 7. mérkőzését nyeri Zsinórban a Falkó, hogy ki hány pontot szerzett ezen a mai találkozón. Azt hiszem, ez abszolút nem érdekes. A Falkó csapatként működött, hogy Zsóga, Pankár, Tibi pedig hát ugye nem is elrégen még a szurkolók a fejét követelték, most pedig beluzítottuk. Az utolsó pillanatban is lehet számítani az ő rutinjára, és a többiekére is, hiszen a Falkó nem csak most már azt hiszem, hogy egy ötköző jutásért tett nagy lépés, hanem azért is, hogy ott minél jobb helyen végezzen a csapat.